itt vagyok a Pitputynál, most már nagy nehezen leevezem. A rendőrkartács izélget itten irányítva, de elég egyoldalúan, mert mindig csak szemből ereszti. Hát nem tudom, tényleg jön rendesen, ahogy jöttünk kb. 10 métert, jöttem itt rád, most nem tudom, jól. Te most merre mész? Én leszel, tehát én Szombathely irányában. Ja, hát akkor ez teljesen Hoppá, na most mindjárt belecsúszik én is. Újjaj. Oda néz, vele is megy apukám, vele csúszik. Itt nagyon vigyázzatok, figyeljetek, mert az út az jobbra csúszik le az árok fele, és egy az egybe nem csinál semmit, és a sérült autónak neki fúj a szél.